Az iskolának akkor egyszerűen vége szakadt. A szünidő kezdetét az első hó jelentette. Mi már december eleje óta nagyon vártuk. A reggeli felkelés után azonnal az ablakhoz siettünk, hogy megláthassuk az első havat, szabadságunk kezdetét. Idén sem kellett csalódnunk. December közepén egy éjjel 2 oroszi hó hullott, betemetett mindent, és mesevilágot lázolt a környékre. Rohantunk vissza az ablaktól, sarokba dobva az iskolatáskát, kukoricacsútkát cipőnkre kötve, vígan siklottunk a havon. Este, mikor egy konyhába egybegyűlt a család, hallgattuk az öregek szavát, apám tréfálkozásait, a világ gondját, és körülfogott bennünket anyám szerető gondoskodása. Kezdetét vette a sütés-főzés, a készülődés. Hamarosan itt a karácsony! Már a szánkózás sem volt az igazi, s míg a férfiak az udvarban tettek-vettek, mi néztük anyám keze alól kikerülő mézes süteményeket, cukordíszeket, apró meglepetéseket. Titkolozni nem igen lehetett, nem is volt rá szükség. Őszinte világ volt a miénk. Úgy mondták otthon, karácsonykor Jézust várjuk. Készülünk, hogy eljöjjön hozzánk, hogy méltónak találjon minket. Ezek az igazi ajándékok, ezek az esték voltak. Egy este, hogy apám elfújta a lámpást, kishogom odasugta anyának. Anya, ugye a mennyországban is így telnek az esték. Anyám igenére tudtuk, hogy ő eljön hozzánk. Aznap este szépet álmodtam. Angyalok söpörték a havat a beholvazott utcán. Egy meglepetés azonban mindig volt. A fa. Mi gyerekek sosem értettük, hogy hogyan került az asztalra. Csak lenyűgözve álltuk körül este a gyertyafényben alkotöltő karácsonyfát. A várt reggelen apám szokás szerint fogta fejszét és felvette hótaposó csizmáját. A fát még az ősszel kinézte, igaz, kicsit messze kellett mennie, fel a hegyekbe, de ezt az utat minden évben megtette. Talán neki is le kellett tenni a gondokat, kóborolni a csendes, behavazott tájon. Megismerte a helyet. Az ősszel itt kaszáltak egy réten, és már akkor látott egy kis fenyőfát. Arányos termete, dús ágai, tömött levelei, szürkézöld színe rögtön feltűnt neki, s képzeletében már látta is felöltöztetve a szoba sarkában. Ott állt a fa egy kis beszögellésben, évszázados fenyők oltalmában. 2 csapásra kivágta, és indult is visszafelé. Leért a völgybe, és már nagyon szürkült az idő, mikor elérte a falu első házait. A hölgyek alatt egy kis ház állott. Egy öreg juhászé volt, kit, mivel nem csizmában járt, hanem bakancsban, mindenki bakancsos Pista bácsinak szólított. Rossz érzés fogta el apámat, a behavazott udvar, a szetét ablakok láttán. Megnyitotta a kertajtót, letámasztotta a tornásra a fát, és benyitott a házba. Pista bácsi a szájban feküdt, beteg volt, a kályha hideg volt. Mindjárt befűtök. Holnap Zsófi majd hoz meleg levest meg kóstolót. Kiment a fészerbe, fát keresett, de csak a hó alatt talált nyírkos korhat fadarabokat, így a feladat reménytelennek látszott. Aztán a pillantásra az ajtónál lévő fára esett. A tuskóra tette a kis fenyőt, s nagyot fohászkodva alkulra lassította. Lassan pattogni kezdett a tűz, és fenyőillat töltötte be a kicsi házat. Pista bácsi megkönnyebbedett. Akkor holnap, mondta apám búcsúzóul. Már nagyon vártuk őt, nehéz lépteit hallva. Izgalom vett rajtunk erőt. Apám őrbe vett bennünket, és szokásunk szerint
Mesélni kezdett egy idegen országról, egy házaspárról, születendő gyermekről, emberekről, hatalmasokról és szegényekről. Beszélt a rokonokról, a barátokról, a nélkülözőkről, és percek alatt oda varázsolta elénk a falut, a múltat, a jövőt és az egész világot. Aztán énekelni kezdtünk, és mikor a kis csengő megszólalt, nagy izgalommal nyitottuk ki a szobaajtót. Az asztalon egy tányérban ott voltak a mézes és cukrozott díszek. De a fa? A fa nem volt sehol. Könnyes szemmel kérdőn néztünk apánkra. A sarokban állt anyával, szemükben megcsillant a gyertyák fénye. Találkoztam az úton vele. Elkérte a fát, én meg odaadtam neki. Hiszen nem illik egy kérést tőle megtagadni. Szavai megnyugtatóan csengtek.